なるほどね。轮了擦吗？我照那个房子是吗？不会，那是你爸爸。好啦。はい、好。携帯落としそうで怖いよ。怖いよ。A szobádban szokott lenni, de a lópában ettől Guardate, né? もうなんか使えへんとか言って3年ぐらい使ってなかったから使ってっつって使わせてへん気持ちもわかる。何のために買ったかわからないっつって ma már ugye nem tenniszti, 使えるもんそうつもりで a családnak bőven ide jönnek.
No, talán minden. Jó. Úgy nyomtam meg. És itt a Dacia Csiri Perezra padló is így imitálják azt, amit a Shogun rezidenciában láttunk. És akkor más replikában volt ez a csipogás elérve. Savanyúzott szilva. Szörnyű rossz. Ugye? És valami rettenető sózsakot a sózsakot. Ezért a nyelvi. Nagyon nem. És valami rettenető sózsakot a sózsakot. Ezért a nyelvi. Nagyon nem.